Na mindegy, sziasztok, én Pates 01 vagyok, és itt van vele na mindegy, mondd te a nevet. Kopi 01. Ebben a videóról arról fogunk beszélni, hogy ha nem töltötted le a Bandicam-et, akkor hogyan csinálj játékokról videót. Először is vedd fel valamire a játékot. Én telefonnal szoktam, na mindegy, és ha megvan a videó telefonnal, akkor csak simán akkor simán így elindítod a webkamerát, persze ahhoz legalább és úgy elindítod telefonról. Mert most akartunk egy ilyet csinálni, csak egy picit rosszkor előbb indítottam el a videót, aztán, de legalább nem kell megcsinálnom azt, hogy rángatózzon. Érted? Na szóval, különben a többi videóm tudom, hogy nagyon bénák lettek, mert nem hallani semmit, de ez azért van, mert ment a tévé most is, mert csak most teljesen van halkítva, meg ilyesmi. Jó, Pati, jó van. Mindegy, sziasztok! Ja. Én Pates 01 voltam. Én meg Kopi 10. Vagy az.